Tisztelettel köszöntök mindenkit a Bold Truth About Hungary podcast újabb adásában. A mai vendégem Palkovics László. Volt miniszterünk, most kormánybiztos, nem mellesleg gépészmérnök, akadémikus, a kormány talán legtapasztaltabb üzleti életben eltöltött időszakát, illetve legtapasztaltabb tagja, ami az alkalmazott technológiákat, illetve az alkalmazott tudást illeti. És a mai beszélgetésünk apropója, illetve célja, hogy erről az új megbízatásról, tehát a mesterséges intelligencia magyarországi fejlesztéséért, illetve alkalmazásáért felelős kormánybiztosként kicsit beszéljünk arról, hogy hol tartunk, mi is ez az egész dolog. Hagy kezdjek egy olyan talán szokatlan kérdéssel, amit lehet nem szoktak feltenni, mert mindenki magától értetődőnek veszi azt, hogy most már mesterséges intelligenciáról beszélünk. Definiáljuk már, hogy mi is az a mesterséges intelligencia, hol kezdődik ez, hiszen a számítástechnika, ez a technológia most már évtizedek óta velünk van, és sokaknak lehet az az érzése, hogy mint egy ilyen organikusan mentünk át a mesterséges intelligencia korszakába, de a te interjúidból, beszélgetéseidből folyamatosan nyilvánvaló, hogy egy technológiai forradalomban vagyunk, tehát valahol kell, hogy legyen egy kezdő vagy változási pontja ennek a folyamatnak. Segíts nekünk abban, hogy megértsük, hogy mi is az a mesterséges intelligencia, és honnan lehet eredeztetni és elkezdeni ennek a fogantatását és szárba szökkenését. Ez egy nagyon jó kérdés, én is köszöntöm a hallgatókat, és itt a rövid bemutató, intenzív életem volt egyébként, ebben benne volt egyébként egyik hozzá a mesterséges intelligencia is, hogy ez mennyire nem új dolog, 93-ban akkor még én aktív kutató voltam. Itt az első cikket egyébként mesterséges neurális hálók alkalmazásai járműves környezetbe, tehát amiről ma beszélünk, ezek akkor pont ugyanígy léteztek, meg ha korábbra visszamenjünk az 50-es évek végén egyébként ezeket már kitalálták, tehát maga a mesterséges intelligencia valamilyen nevet adtunk neki, ez arról van szó, hogy egyébként olyan tudást, tapasztalatot, ami múltbeli adatokban benne szerepel, de ezeket megpróbáltuk valamilyen módon jövőbeni ügyekre használni, tehát megpróbáltunk összefüggéseket kitalálni, és megpróbáltuk prediktálni, tehát előrejelezni, mi is történhet hasonló helyzetekkel. Csak azért, hogy a hallgatók, nézők értsék ezt a dolgot. Ugye a múltbeli adatokban egy sor olyan mintázat van, amit egyébként normálisan statisztikai módszerekkel, amit használunk, nem sikerül kideríteni, nem látszanak egyébként. Tehát én ránézek. Ez az emberi logika hiányából fakad? Képesség hiány, egyszerű dolgokat persze nyilván megértünk, de hogyha ezek már bonyolultabbak, mélyebbek, többszintűbbek, akkor nyilván mondok rá példát, hogy ez miért is tud egyébként érdekes is, meg néha veszélyes is lenni, bár inkább érdekes. Ezeket nem biztos, hogy észrevesszük. Ugye maga a mesterséges intelligenciának többfajta matematikai megoldása van, szakértői rendszerektől kezdődően az egészen egyszerű lookup table-nek hívják, benne szerepelnek múltbeli adatok, és akkor megpróbálom megnézni ezek között milyen korrelációs kód valamit számogatok. Az a mód, amit ma használunk, ezek az úgynevezett neurális hálók, mesterséges neurális hálók. Hát itt az agy működését próbálták a matematikusok leképezni. Ez azt jelenti, hogy összerakunk egy bonyolult hálózatot, ennek vannak bemenő rétegei, ahol megmutatunk múltbeli adatokat, meg vannak kimenő rétegei, ahol meg megmutatjuk, hogy ezekre az adatokra az általunk ismert rendszer hogyan reagált. Tehát van egy bemenő adatsor, meg kimenő adatsor, és a kettő közötti kapcsolatot úgy próbáljuk leképezni, úgy fogjuk megérteni, megtanulni, hogy maga a neurális hálónak a paraméterei, tehát egy neuron vagy neurális háló nagyjából 3 dolgot csinál, tud szorozni, tud összeadni, és van benne egy átviteli függvény, ennyi, amit tesztet nem bonyolult, de gyorsan teszi, úgyhogy gyors a számítógép. Megnézzük azt, hogy beállítunk egy ilyen kezdeti paraméterszettet, megnézzük, hogyha a bemenő adatokat megszorozzuk ezzel a kezdeti paraméterszettel, ezeknek súlyoknak hívják, különböző paraméterei vannak a neurális hálónak, és megnézzük azt, hogy mi lesz a kimenete, és a kimenetet összehasonlítjuk az általunk ismert múltbeli kimenettel, és egészen addig, amíg a háló által generált kimenet, meg a múltbeli általam ismert konkrét kimenetek között nagy a különbség, addig változtatjuk ezeket a paramétereket, ezt hívják tanulási folyamatnak. És amikor azt mondjuk, hogy egyébként a háló által generált kimenet, meg a múltbeli ismert kimenet között már nem nagy a különbség, bonyolultabb ennél a függvény, akkor rögzítjük a paramétereket, rögzítjük ezeket a háló paramétereket, ezeket a súlyokat, és innentől kezdve bármilyen új bemenő adatsort meg tudunk mutatni, és akkor azt mondjuk, hogy a háló jól működött a múltbeli adatokra, akkor valószínűleg az új, általán nem látott adatok is jól fog működni, és megjelenik egy másfajta predikció. Hogy lefordítsam ezt az én fejemben lévő fogalmakra és
megközelítésre. Ez egy ember által alkotott technológia, Ez egy ember által és megpróbáljuk az emberi gondolkodás mintájára, illetve értelmezési képességeihez igazítani mindazt, amit várunk tőle, de úgy természetesen, ahogy utaltál rá, hogy mind kapacitásban, mind az összefüggések keresésében meghaladhassa egyébként az emberi képességeket. Abból származik, hogy egyébként ezek az úgynevezett neuronok, ezek ilyen kis összegző van, bemegy egy információ, van egy súlyozó függvénye, az a megszorozó bemenő információt, és egyébként még hozzáteszünk valamit, ugyanúgy tanul, hogy az agy tanul egyébként, ezért hívják neurális hálónak. Még kicsi hasonlóság van a kettő között, nem teljes hasonlóság, hogyha a leegyszerűsítve, amit történik a tanulási folyamat alatt, a legkisebb négyzetek módszere, megvan. Tehát, hogy egy mérési pontokra egy egyenest illesztünk. Na, legkisebb négyzetek módszerének ez a bonyolultabb változata, ez történik. Ennyi a tanulási folyamat, tehát semmi más nem történik. Világos. A tanulási folyamat ugyanakkor, tehát ez egy ember által indukált, illetve vezérelt folyamat. Sokat beszélnek, ez egy kicsit mellékszál, után visszajövünk mindjárt az alkalmazhatóságra arról, hogy öntudatára tud-e ébredni a mesterséges intelligencia. Létezik-e szerinted az a pont, ahol az ember általi szándékok, illetve irányítás kilép a saját medréből, vagy megvannak-e ennek a korláta és a programozhatóság, hogy ez ne történjen meg? Lovász akadémikusorat kérdeztem meg erről, mert ez inkább már matematika, kevéssé mérnöki tudomány, hogy megtörténhet-e az, hogy az általunk ma ismert különböző neurális háló típusok, azok nagyon nagy adatmennyiség, nagyon nagy bemenő adatnál, nagyon nagy számú ilyen neuronnál esetleg olyan dolgot tesznek, amit mi nem tudunk prediktálni, és olyan kimenetet produkál, ami az adatokhoz már nem kapcsolódik semmilyen módon. Azt mondta, hogy hát, ők sem tudják, matematikusok, hogy lehet ilyen, vagy nem lehet. Ő most azt mondaná, hogy inkább ebben a struktúrában nem lehet ilyen. Tehát ez az öntudatra ébredés, ez biztos, hogy nem ebből a struktúrából fog származni. Ugye itt van egy film, ez a iRobot, ez az Asimov, aki a robotikának a 3+1, tehát 4 törvényét ugye kitalálta. Na, az ő regényéből csináltak egy filmet, és ebben volt a szuperintelligencia, tehát ez volt, ami ott úgy lógott le egy ilyen nagy épületnek a tetején, és egyébként ez a szuperintelligencia irányította azokat a robotokat, amit őt megvédték, tehát megvédték attól, hogy mondjuk kikapcsolja például kihúzod a konnektorból a dolgot. Ez azért egy elég távoli ügy, tehát ilyet akkor lehet alkotni, ilyet akarunk alkotni, de miért akarna az emberiség magának egy ellenséget? Van nekünk bőven egyébként is, tehát inkább eszközöket vagy segítő dolgot akarunk, azok meg nem tudnak ilyenné fordulni. Persze egy robot, az egy bonyolult szerkezet, úgy egy autó is bonyolult szerkezet, meg ugye, hogy egy szerszámgép is bonyolult szerkezet, tehát vannak szabályok, be kell tartani, de ezek a szabályok nem különböznek egy robot esetén csak azért, mert mesterséges intelligencia irányítja, attól, hogy mondjuk egy autonóm autó az hogyan hoz döntést az úton, amikor egyébként megy. Tehát én most azt gondolnám, hogy ezek a félelmek, ezek érdekesek, jó lehet róluk beszélgetni, főleg egyébként kevéssé matematikusokkal, kevéssé mérnökökkel, főleg inkább filozófusokkal, vagy vallástudósokkal, mert hogy azért a múltban is voltak ilyenfajta ügyek. Ha megnézzük a mesterséges intelligenciát, mint olyat, vagy mondjuk a robotot, mint olyat, a Golem, az még volt. Ez egy robot volt. Egy kabalisztikus motivum egyébként, vagy a kabalában például az önmagától elinduló autó, ugye ez egy autonóm autó, ami Isten szavára indul el. De ilyenek léteztek egyébként már vallástörténelemben is, meg úgy egyébként azért voltak ilyenfajta ügyeink. Innét lehet ezeket megérteni, de ez még azért annyira nem fenyeget bennünket. Függvénye a mesterséges intelligencia használatának a rendelkezésre álló számítástechnikai kapacitás. Ugye azt látjuk, hogy a ChatGPT, a Grok, más modellek, illetve algoritmusok, azok már elműködnek egy mobiltelefonon is. Egyébként némelyik kicsit tovább gondolkodik, illetve a feladat komplexitásától függően. Tehát feltételezi a mesterséges intelligencia alkalmazása, hogy szuper számítógéppel kell rendelkeznünk, vagy ez megoldható most már máshogy is, és inkább emberi találékonyság és a programozhatóság szempontjából kell hozzáigazítani a létező kapacitásokhoz. Magyarországnak van ilyen együttműködése, ugye Németországhoz kint is voltál talán néhány héttel ezelőtt ennek a modellnek az elindításakor. Itt ugye szét kell választani két dolgot. Az egyik dolog az, amikor magát ezt az úgynevezett neurális hálót, tehát a mesterséges intelligenciát tréningezzük, akkor szükség van ugye a tréningezés folyamat, ez a paramétereknek az állítgatása, hogy a kimenet és a bemenet az megfelel egymásnak, de akkor nagyon komoly számítási kapacitásra van szükség. Szóval nagyon gyorsan kell számolni, nagyon sokat kell számolni, itt milliárd paraméter van, milliárdos nagy
nagyságrendű adatok vannak, vagy 100 milliárdos, vagy még több adat van. Tehát ott mindenképpen fontos az, hogy milyen erőteljes hardware-et van, milyen gyorsan tud számolni maga az a szuperszámítógép, amivel rendelkezel. Amikor viszont már futtatod, amikor már rögzítetted ezeket a paramétereket, amikor már egy modelled van, amikor ezeket a szorzásokat végzi, az nem szükségszerűen egyébként a mobiltelefonon történik, az valószínűleg valahol fent a felhőbe történik. A mobiltelefon az csak az eszköz, ami egyébként az információkat továbbítja. Mert a felhőbe elvégzi a számítás, és megkapja az adatokat, tehát ha gondolkodik, akkor nagyjából ott történik valamilyen, nyilván egy más környezetben, nem a ChatGPT esetében, de mondjuk egy műszaki környezetben, de lehet egyébként lokálisan futtatni ezeket a modelleket. Ez egyébként egy ilyen biztonsági kérdés is, hogy valóban egy felhőben futó modellt akarok használni, mert ugye ilyenkor az én adataim, amit a ChatGPT akár a mobiltelefonon származó adat, akár a személyes véleményem, ugye én beszélgetek vele, ezek felkerülnek a felhőbe, tehát kikerülnek egy viszonylag publikus környezetbe. Ha azt nem akarom, akkor ugye vagy csinálunk egy lokális felhőt, tehát még egy magyarországi felhőt, vagy ha még azt sem akarom, akkor tulajdonképpen a úgynevezett on-prem, tehát a lokális számítógépeken futó alkalmazásokat fogjuk használni. Nyilván vannak olyan biztonsági körülmények, amikor ezt igénylik, de most már egyébként vannak olyan megoldások, ami a felhőbe teljesen tudja garantálni a te adataidnak a biztonságát, úgyhogy senki más nem fér hozzá. Volt egyébként egy publikus, tehát egy közös térben vannak ezek az adatok. Tehát visszatérve a kérdésedre, igen, az, hogy ki milyen modelleket tud létrehozni, tehát milyen gyorsan tudja tanítani őket, ahhoz alapvetően 4 dolog kell, az egyik adat. Tehát valamilyen formában adatokhoz hozzá kell férni, de ez mindenkinek van, egy államnak, meg különösen nekünk, meg ráadásul egész jó adatminőségünk van. Ugye kell a számítási teljesítmény, gyorsan tudjunk számolni, sok adatot tudjunk tárolni. Kell hozzá egy értelmezhető jogszabály és pénzügyi környezet, mert majd esetleg érdemes visszatérni, és kell a 4. dolog a szándék, meg a tehetség, hogy mire akarok én ilyet használni. Most ebből a 4 dologból nekünk egyébként mindenünk megvan, amit kérdeztél, a szuperszámítógépes kapacitás. Ma is van több kisebb méretű szuperszámítógépünk, ugye a Commodore, egy 5 petaflopsos számítógép, ami Debrecenben működik, van a Szegedi Egyetemnek, ugye volt korábban az OTP-nek egy szuperszámítógép, ezek hozták létre a magyar nyelvi modellt, az első nagy magyar nyelvi modellt, illetve most fogjuk hamarosan kiírni a közbeszerzés eljárását egy 20 petaflopsos gépnek, ez a Levente nevezetű gép, és 2 héttel ezelőtt egy magyar cég, egy német cég együtt bejelentette, hogy ők szándékoznak Magyarországon egy még ennél is sokkal nagyobb kapacitást. Tehát ennek van üzleti értelemben is megtérülő befektetési vonatkozás. Hát itt a számítási kapacitás, meg a tárolási kapacitást adott el, és egyébként, hogyha nagyon nagy gépről beszélsz, akkor Magyarország ebből a szempontból ugyanek az energetikai része fontos. Magyarország az egyébként ebben jól áll. Ugye az energia mix, amivel rendelkezünk, az pont egy szuperszámítógépnek az igényét tudja leképezni. Ugye egy szuperszámítógép hát akkor térül meg, ha folyamatosan működik, tehát éjjel-nappal energiával van neki szüksége. De nem mindegy, hogy az energia az milyen színű, tehát hogy ez mennyire karbonmentes, mennyire megújuló, mennyibe kerül, tudod-e tárolni, de meg az sem mindegy, hogy amikor ugye el tudjuk képzelni ezt, hogyha mondjuk 150 megawattnyi kapacitást igényel mondjuk egy ilyen nagy gép, akkor mennyi hő keletkezik? Hát sok. Most ezt a hőt ugye vagy elengeded a levegőbe, sütöd a környezetet, ezt nyilván nem szeretjük tenni, de ha már egyébként ott van meleg levegő, vagy meleg víz, akkor ezt hogyan lehet alkalmazni mondjuk a mezőgazdaságban? Tehát rákötünk egy sor üvegházat, és ott használjuk ezt a meleg vizet. Na ez a környezet ez Magyarországon abszolút megképezhető, tehát ezért gondolom azt, hogy ebből a szempontból attraktívak vagyunk, és az első ilyen kísérlet meg is jelent. Mielőtt rátérünk majd a magyar alkalmazhatóságra, meg hogy mit is akarunk ide-haza elérni. Még 2 rövid kitérő, egy nagyon rövid, a kvantumszámítógépek meg fogják bolondítani a mesterséges intelligenciával kapcsolatos dolgokat, vagy igazából csak egy kapacitás növekedést fognak jelenteni, amely segít ennek a még inkább elterjedéséhez és szárazökkenéséhez. A kvantumszámítás ez egy másfajta világot jelent, de végső soron a mesterséges intelligencia az alkalmazás. Azt hisz, az alkalmazást te milyen módon jeleníted meg egy HPC-n, tehát egy nagy teljesítményű klaszteren, vagy egy kvantumszámítógépen, az egy technológiai kérdés, magát ezt nem fogja érinteni. Gyorsítani fogja nyilván a számításokat, ráadásul ugye mi a legutóbbi nagy számítógépet úgy terveztük, hogy ne csak egy sima HPC legyen, hanem tudjuk beépíteni kvantummodulokat is, tehát bizonyos modulok, ugye kvantumszámítógépek sem léteznek ma még HPC környezet nélkül, nyilván fognak, hogy alkalmas legyen arra, hogy kvantummodulokat is tudjon fogadni. Tehát
technikai szempontból szerintem ez lényegesen nem fog változtatni rajta, bár ezt azért meg kell értenünk, mert akár a szuperszámítógépes kapacitások, akár a kvantumszámítás, az egy más világ, tehát az nem olyan, mint amit egyébként úgy elképzelünk. Pont most lesz egy workshopunk a Szegedi Egyetem matematikusaival, akik egyébként kifejezetten jók részben szuperszámítás technikai, részben alkalmazott matematikába, hogy akkor elmondják, hogy akkor mire kell figyelni, tehát hogy néz ki egy ilyen típusú számítási környezet. Erről fogunk még beszélni, mert valóban a kvantumszámítógépek még inkább a jövő, már egyes elemei megjelennek most már azért a napjainkban is. Egy másik elméleti kérdés érintsünk még a gyakorlat előtt. Szabályozás. Ez a szabályozási háború is zajlik, ha jól látjuk a világban, vagy legalábbis ebben a nagy vámháborúban, ami most az Egyesült Államok indított, és a világ újrafelosztásának a sajátos eszközét jelenti. Halljuk azokat a kósza híreket, amely szerint az amerikaiak azt gondolják az európai szabályozásról, hogy túl van szabályozva. Bevezetésként mi beszélgettünk itt kérdésekről, ott azért mondtál érdekességeket ezzel kapcsolatban. Hogyan lehet megnyugtatóan szabályozni a mesterséges intelligencia, és milyen apropók kínálják, vagy kívánják azt, hogy legyen szabályozás, és hogyan lehet elejét venni annak, hogy visszaélésszerűen használjuk? Igen, jó kérdés, erről hosszasan lehet beszélgetni. Egyébként érdekes módon a mesterséges intelligenciával kapcsolatos ilyen típusú ügyek jelentős része az már nem műszaki, vagy nem mérnöki, vagy nem matematikai, hanem etikai és szabályozási kérdés. De ugye különböző módokon lehet ez viszonyolni. 4 viszonyulást látunk a világban jelen pillanatban. Az egyik az Angliának a szabályozása, azt mondták, hogy semmit nem csinálnak. Tehát ők úgy gondolják, hogy az angol jogrend az tökéletesen lefedte eddig is az angol géprombolóktól kezdődően a technológiai változásokat, ezentúl is lefogja, ők nem csinálnak semmit, tehát nincs külön mesterséges intelligencia, mint olyan. Tehát magyarán nem kell külön új jogrendszer, vagy jogrendszer elemet létrehozni. Mert ha egyébként a mesterséges intelligenciával kapcsolatos bármilyen kérdés fölmerül, legyen ez az adatok használata, legyen ez egyébként az általa végzett tevékenységnek a kimenete, a károkozás, nem tudom, ezt az angol jogrendszer tökéletesen, ők ezt mondták. Ugye Kína az egy kicsit más irányt vett, Kínában szabályoznak nagyon sok mindent, de ott alapvetően inkább nem is annyira használatot szabályoznak, a használatra vonatkozóan a kínaiak azt mondták, hogy nekik világos stratégiáik van, hogy kell használni, hogy kell fejleszteni a mesterséges intelligenciát. Ott a szabályozás inkább társadalmi szintű, tehát mondjuk ez a negatívan említett, hogy most ez az vagy nem az, ezt ebben ez nem biztos, ez a pontozásos rendszer, hogy akkor a kínai állampolgárokat pontozzák. Tehát egy társadalmi hasznosság szempontjából ki milyen. Ezt például az EU nem hagyja majd. De ott sincs ilyenfajta szabályozás Amerikában. Ugye Amerika az egy kicsit máshogy működik, Amerikában alapvetően termékfelelősség van, ez azt jelenti, hogy ott nincs ilyen harmadik fél általi dolog, hanem te vagy a saját termékedért felelős, ha hülyeséget csináltál, akkor te váld érte felelősséget. Amerika nem szabályozta agyon ezt egyébként előtte sem, és hát most Trump elnök úr naponta egyik ilyen utolsó kijelentése volt, hogyha valaki közel mer menni a mesterséges intelligencia szabályozása, az ők személyesen csap rá a kezére, mert hogy ezt nem lehet, mert ez gátolja az ügyet. Ez is egy megközelítés. Tegyük hozzá, hogy ha megnézzük Amerikát és Kínát, ugye ez a két egyforma súlyú országról beszélünk, nem sikeresebb Amerika azáltal, hogy egyáltalán nincs szabályozás, mint Kína, ahol egyébként van valamifajta szabályozás. És akkor ebbe jött bele az Európai Unió, ugye mi azért 27-en vagyunk, tehát ez egy bonyolultabb szerkezet, ha az EU-t magát nézzük. Itt meg kialakult egy alapvető rizikó alapú szabályozás. Ez azt mondja, hogy a mesterséges intelligencia fejlesztése az nekünk kulcsprioritásunk, 27 ország, 27 adatstruktúra, 27 különböző kultúra, ami jó egyébként, mert robusztussá teszi a rendszert, tehát nem egyfajta adattal bírunk, hanem sokkal. Viszont az állampolgárainkat, illetve a demokratikus hátterünket védjük meg, ezért aztán definiáltunk 4 rizikószintet, és ezen a 4 rizikószinten megmondtuk, hogy mit lehet, meg mit nem lehet. Most ez a legmagasabb a nem engedélyezett alkalmazások ilyenek, mint a társadalmi pontozás, ugye ez a Kínában látható dolog, nem engedélyezett mondjuk a tudatalatti manipuláció, tehát hogy olyan tartalom jöjjön neked az internetről, egy mesterséges intelligencia generált tartalom, ami egyébként még a gyerekek esetében megzavarja a tudatukat. Nem engedélyezett a biometrikus azonosítás, tehát egy tömegben nem lehet, még egy tüntető tömegben nem lehet egyes arcokat azonosítani, kivéve, ha a terrorizmussal, bűncselekmény és egymás, itt is vannak kivételek. Tehát ez a legmagasabb szint.
Ez a három dolog az, amire azt mondják, hogy nem engedélyezett, és a jogrendben ez van most benne. A következő szint az a magas rizikói ügyek. Ide már több minden tartozik, de ezek jelentős része egyébként a magas rizikói ügyeknél ma is a BTK-ba, PTK-ba kezelődik. Tehát, hogyha mondjuk bűncselekményre buzdítasz valakit egy mesterséges intelligencia által, ugye ez nem a tudatalatti dolog, a bűncselekményre a felbújtás az bűncselekmény, vélelmezem. Ugyanez, hogyha valakinek egyébként érdeksérelmet okozol azért, mert mondjuk a fejét rámontírozod egy negatív helyzetbe lévő testre, akkor ez meg egy PTK-s ügy, mert hiszen ő ilyet. Tehát ezt ma is kezeli a jogrend. Itt ugye azt mondjuk, hogy azért aki ilyen alkalmazásokat gyárt, nyilván vannak ilyenek, amik esetleg nem is akaratlagosan, annak el kell végezni egyfajta rizikóértékelés, hogy lesz-e ilyen. És akkor van a harmadik szint, ami meg a mérsékelt rizikói alkalmazások. Hát ide tartozik mondjuk a ügyeknek a 90%-a, vagy az esetek 90%-a, de ennél meg az van, hogy rá kell írni, hogy mesterséges intelligenciával készült, és akkor közben megvan oldva a dolog, ugye én avatárom, amit csináltuk, odaírtuk, hogy ez nem én vagyok, ez egy digitális leképeződés, és mondjuk tudja azt, hogy mivel áll szemben, van, amint triviálisan látszik, tehát vannak olyan avatár, vagy vannak olyan mesterséges intelligencia generált filmek, ami úgy néz ki, mint a film lenne, de ha megnézed, akkor ez az új a Delifest központi hosszú, mert hogy ez így sikerült, hanem akkor meg írjuk rá, és akkor ezzel semmi rosszat nem. A véleményt ki lehet fejezni sokféleképpen, nem kell ráírni, hogy ez most avatárról, vagy ez most mesterséges intelligencia, nem, hogyha a konkrét célod van vele, akkor meg kell mondani. És van egy szint, amikor nincs semmifajta limitáció. Ügyek jelentős része az ebbe a kettőbe tartozik. Ez meg az Európai Unió, most hogyha nekem, ha a véleményet kérdezett, hogy gátolják-e, vagy gátolja ez a jogszabályrend azoknak a EMI alkalmazásoknak a létrehozását, ami nekünk hasznos, tehát ezt a 90%-ot, akkor azt mondom, hogy egyáltalán gátolja, tehát nyugodtan álljunk neki azon, és csináljuk, mert ez egy marha jó dolog egyébként, ami velünk történik most. Magyarán nem látunk benne olyan korlátozó tényezőket, amely a magyarországi vagy a számunkra fontos alkalmazhatóságban jelenének meg. Ugye, ami Trump elnök úrnak, vagy amerikai barátainknak ugye megjegyzése szokott lenni, hogy hát nem engedjük hozzá az európai adatállományhoz az amerikai cégeket. Mert hogy ez a jogszabályrend, ez valamilyen módon ezt egyébként limitálja. Én nálam egyébként az elmúlt 2 hónapban, 3 hónapban több amerikai nagy cégnek a képviselő járt, és elmondta, hogy akkor ezeket ők úgy gondolják, hogy képviselni kell. Nyilván az AI-eket évente át fogjuk dolgozni, nagyon gyorsan változik az egész technológia, hogy is át kell dolgozni, ott ezeket ebbe figyelembe lehet venni, meg hát ugye ez azért egy versenyképességi kérdés is, hogy nagyon sok amerikai cég tud hozzáférni európai adatokhoz, mert megvan a súlya, megvan a tudása, ugye ezt nem tud elmondani az európai cégektől, tehát nem lesz semmiképpen kiegyenlített ez a dolog, tehát az a idézőjelben vámokkal kapcsolatos egyet nem zajlik, de az ugye vonatkozik erre a területre is. Tehát szerintem ez majd egy ilyen üzleti megállapodás kérdése lesz. Hát azt gondolom, de definíciókból, magyarázatokból nyilvánvaló, hogy ez egy nagy technológiai verseny, és nem egy olyan verseny, amelyben egyfajta globális közelítés fogja leuralni a piacot, hanem, ha úgy tetszik, regionális, még inkább kulturális modellek fognak egymással vetekedni. Valószínűleg innen lehetne levezetni, vagy innen kell és kezdted el levezetni a magyar alkalmazhatóságát ennek a dolognak. A technológiának vannak nyilván olyan alapjai, amelyek nem hely vagy kultúra specifikusak, hiszen alapvetően algoritmusokhoz kapcsolódnak. De beszéljünk már egy kicsit arról, hogy hogyan és miként gondolod a magyar alkalmazhatóságot megalapozni, illetve ennek a feltételeit megteremteni, milyen gyakorlati kérdéseket vetnek fel, és a hallgatóknak mondjuk néhány olyan példát ebből, ami talán leggyorsabban vagy leghamarabb találkozhatunk majd. Szóval mindig meg szokták kérdezni, hogy csináljunk-e nagy magyar nyelvi modellt. Ugye 2020-ban még nem láttuk, hogy ennek mennyi értelme van. A magyar az egy specifikus nyelv és kultúra ahhoz, hogy említsen egyébként akár egy germán, egy angol száz vagy más. Tehát, hogy a magyar legyen-e magyar gyártású magyar nyelvi modell. De ugye erre a kérdésre most azt mondanám, hogy a válasz az, hogy a nemzetközi nyelvi modellek nagyon jók. Már ugye hogy a magyar vonatkozásért, tehát a magyar nyelv egyéb más. De nyilvánvalóan mondjuk egy ChatGPT-t az, hogy néz ki a székely nyelvjárás, székely vicc, nem biztos, hogy érdekli, és ez a kultúráknak egy fontos része. Meg az is fontos része a kultúráknak, hogy néz ki ténylegesen a magyar család struktúra. De mondjuk 1895-től vagy 1820-tól mióta ugye ezt úgy gyűjtjük. Na, ezeket már nem biztos, hogy akarja. Ezek már azok a dolgok, ami már inkább egy olyan modell irányába mutat, amire azt mondjuk, hogy azért a magyar kultúránk, a néprajz, zene, magyar politika, a magyar nyelv, az lehet, hogy érdemes megfontolni, hogy erre létrehozunk egy saját modellt. Nyilvánvalóan ez a modell a nyelvi szinten nem versenyképes a nagy nemzetközi modellekkel, de egy csomó területen meg igen. Ugye itt nem, a modell az egy dolog, az, hogy mondtam, egy ilyen neurális háló. Ami fontos itt annak a korpusznak, tehát annak a tanítási adathalmaznak a létrehozása,
létrehozása, ami leképezi a magyarságunkat, és egyébként ezeket akkor célszerű összehozni, hogy ezt egy nagy nyelvi modellbe töltjük be, és lokálisan alkalmazunk, vagy csinálunk egy másik alkalmazásra, teszik, ez majdnem mindegy itt. Azért, hogy milyen adatokon tanítottuk fel ezt a modellt. Én itt azt gondolnám, hogy nekünk szerencsénk van. Egyrészt szerencsénk van a múltunkkal, tehát a osztrák-magyar monarchia különösen az utolsó 30-40 év az nekünk az egyébként jó volt, és az adminisztráció, ami a monarchiában látszott, annak van egy csomó pozitív hatása. Butamódon a második világháború utáni szocializmus is azt eredményezte, hogy vannak struktúrált adataink magyar mezőgazdaságról, például a magyar agráriumról, a magyar erdőtudományról, vagy a vadgazdálkodásról, hogy ezek az adatok ezek elérhetőek, és ezek jól elérhetőek, mert jó struktúráltak, és ugyanezt folytattuk aztán tovább is. Ma is a magyar adatgazdáknál, ez lehet egészségügytől kezdődően a KSN keresztül, nagyon jó adatok vannak. És ezek az adatok, ezek egy adatstruktúrában vannak, egy adathalmazban, nyilván meg kell tisztítani őket, a szemantikai interoperabilitás, ez ilyen viccesen, mindig el szoktam mondani, abszolút értelme van, hogy tudjuk ezeket összerendelni, ezeket az adatokat. Ezt a feladatot el kell végezni, de nagyon sok adatunk van, és ezeket az adatokat ezek tudjuk használni, és ne legyenek abban, csak a levéltárnak van 300 kilométernyi papír adata, le tudjuk képzelni, hogy mi tudás van ezekben, de hát ezeket ugye föl kell dolgozni, digitalizálni kell, és utána lehet használni. Most ezek a modellek azért fontosak, mert hogyha mondjuk a banális példa a családfa kutatás. Hát a családfa kutatást a ChatGPT nem végez ebben a pillanatban. Na de a Magyar Nemzeti Levéltárnak a alkalmazása az igen. Tehát ez most már Pest megyére megvan teljesen, tehát komplett családfa kutatást tudunk végrehajtani addig, amíg adataink vannak. Egyházi adatok vannak 1500-as évektől kezdődően, 1820-tól már vannak állami adatok is, 1890-től pedig már minden állami adat megvan. Miért fontos a családfa kutatás? Ez egy dolog, hogy szeretném tudni, kik voltak az őseim. De például a Halotti anyakönyvi kivonaton van egy ilyen rubrika, hogy miben halt meg. Oda be lehet írni betegségnevet, ugye a betegségnevet írunk be, akkor ebbe a családfa struktúrába látjuk azt abszolút, hogy vannak öröklődő betegségek. És lehet, hogy a tüdőrákot akkor nem tüdőrákként azonosították, hanem erőteljesen köhögött, de azt azért lehet tudni, hogyha később megjelent mondjuk a tüdőrák, mert akkor tudtuk azonosítani. Ott van egy olyan ág, például a Krausz professzor kutatása, az eszenciálisan fontos, mert ma nem tudod, hogy te beteg leszel, de hogyha a családban van egy ilyen halmozódás, akkor az valószínűsített, hogy te pont az alany vagy, akit vizsgálni kell, hogy ne jöjjön létre a maga a tüdőrák. És ugyanez igaz mondjuk a második világháború környéki adatokra, hogy is nézett ki mondjuk a szovjet és a német front. Komplett adataink vannak, ugye a németek elég határozottan, tehát tank szinten gyűjtötték azt, hogy mi történik, vagy harcos szinten gyűjtötték azt, hogy mi történik, de azt is tudjuk, hogy azokban a településeken kihalt meg. Tehát kinél azonosították a halálokát fegyver általi halálnak akkor. Tehát ebből például olyan történelmi ügyeket tudunk kitalálni, hogy is nézett ki a frontnak a mozgása. És hogy innentől kezdődően gyakorlatilag nincs olyan indok, hogy például ilyen ügyekkel ne tudjunk foglalkozni. Amiről most beszélünk, az az úgynevezett big data, tehát a nagy adat feldolgozását jelenti, hogyha jól gondolom, mind historikus, mind jelenkori értelemben. Segít a mesterséges intelligencia az különböző platformok közötti adatmigráció könnyítésében. Ugye itt zajlik a digitális állampolgárság program, hogy egy ilyen tényleg mindenki által érthető példát mondjak erre, amelynek a folyamatában értelemszerűen különböző adatbázisokat kell, illetve kellett összekapcsolni, ahol az adatmigráció, az adatok összeérintetése az egyik legfontosabb dolog. Ha jól veszem ki a szavaidból, egy jól felépített, jól megtanított mesterséges intelligencia algoritmus képes arra, hogy az ebben meglévő akadásokat, illetve bizonytalanságokat áthidalja, illetve segítsen áthidalni. Az adat arra is, a mesterséges intelligencia alkalmas arra, hogy ilyenfajta struktúrákban megoldásokat kínáljon, de meg hát az alkalmazója az adatoknak, tehát mesterséges intelligencia alkalmazás adat nélkül nyilván nem fogsz tudni. Ugye említetted a DAP-ot, szóval a DAP szerintem az elmúlt időszaknak az egyik legjobb platformrendszere, ugye a digitális állampolgárság platform, az egy platform, tehát az egy elektronikus platform, amiről viszont kiválóan tudunk mesterséges intelligencia alkalmazásokat létrehozni. Egy példát, megkapod az önkormányzati határozatot a DAP-on keresztül, letöltöd, megnézed, és ezt nem értem. Most ugye mit tehetsz? Most föltöltheted a ChatGPT-nek is, ha szerencséd van, akkor esetleg ő értelmezi neked, de emelhetsz egy ügyvédhez, és megkérdezed az ügyvédtől, hogy de
Lenszes mondja egy mi ez, vagy pedig magának a DAP-nak van egy gombja, ami meg azt mondja, hogy akkor most mondd el nekem azt, én egy szimpla állampolgár vagyok, nem jogvégzett személy, mondd el nekem azt, hogy milyenek beleírva, és ilyenfajta alkalmazásokat lehet erre telepíteni. Egyébként marha jól állunk, a Igazságügyi Minisztérium, még itt Varga Judit minisztersége alatt megkezdte, és Tuzsó miniszter úr pedig abszolút következően folytatja. A teljes magyar nemzeti jogtárnak a önkormányzati határozatok, még sem csak ennek a bírói határozatok, na ezeknek a föltanítását, mert ha ez megvan, ugye a jog az azért jó, ez kicsit nem mérnöki tudományok, hogy abban le van írva a jogszabály, ráadásul ugye Magyarországon a precedens jog sem érvényesül, bár azért például alkalmas arra ez a rendszer, hogy a bírói döntések között megfelelő mintákat tudjon például keresni, vagy a kúriai döntések azok ugye alapvetően kicsit a precedens jog irányába mutatnak, de alkalmas ez a rendszer arra, hogy neked, mint állampolgárnak föltesz azt a kérdést, hogy akarnék alapítani egy céget, ezen a településen lehet építeni azon a telken, nem tudom mit, akkor neked ez egy kultúrát választhat, hogy mit tegyél. Ugye ugyanezt jogvégzett emberként teszed fel, akkor ezt jogilag is elmagyarázza neked. De ugye az alkalmazás nem sokára debütálni fog, és a MKIK-nál, mint egy ilyen jogi előkészítő asszisztens funkció fog egyébként működni. Nyugtassuk meg a hallgatókat, mert ugye sokan óckodnak a digitális állampolgárrá válástól, hogy ennek mind a jogi keretei, mind a technikai, technológiai keretei olyan biztonságos keretek között működnek, amelyek garantálják, hogy ezekhez az adatokhoz, illetve személyes adatokhoz nem muszáj az legyen, hogyha nem összedőlne ez a rendszer. Tehát nyilván itt nem arról van szó, hogy a digitális állampolgárság programból az állampolgárokat akarjuk követni, és akarjuk tudni, hogy mit csinálnak, és egy ilyen kínai pontozásos rendszer irányába, ez egy szolgáltatás, egy nagyon jó szolgáltatási platform. Azon túl, hogy az államnak a működését egyszerűsíti, olcsóbbá, pontosabbá teszi. Azon túl én azt mondom, hogy az állampolgárnak az, hogy ha nem kell bemenni a kormányirodában, mert nem tud intézni egy sor dolgot egyébként, ami a telefonja ráadásul, tehát még számítógép sem kell, az azért annyira negatív nem tud lenni. Beszélünk itt a kormányhivatalok, illetve a járási hivataloknak a rendszeréről, ami ugye magyar kormány 2010-11-es döntéseit követően egyfajta sikertörténetnek tekintjük. Tehát a digitális átállás, illetve a mesterséges intelligencia használata ennek a továbbfejlesztését. Tehát itt azt jelenti, hogy úgy nem lehet bevezetni egy mesterséges intelligencia alkalmazást, hogy nem tudom, hogy mit akarok. Tehát nincsenek folyamataim. Na, a magyar állam 2011 óta, ugye Navracsics miniszter úr tevékenysége alapján ezt tudta, és létrejött egy kiválóan működő rendszer. Ez ugye a kormányhivatalok rendszere, meg a járási hivatalok rendszere, mert hogy megvolt a folyamat. Most egy ilyen rendszert digitalizálni, ugye, dáposítani, vagy a tetejére fejleszteni mesterséges intelligencia alkalmazásokat, az egy nagyon, nagyon pozitív dolog. Egyébként ugyanezt fölismerték az önkormányzatok is, pont ma lesz ez honlap jelenik meg, ugye? Most igen. Akkor elmondom. Pont ma lesz 11 város úgy döntött, hogy egy Urban Tech nevezetű konzorciumban megpróbálja megfogalmazni, leírni azt, hogy egyébként városi környezetben a városi közigazgatási, a városi működési rendszer közlekedéstől kezdődően a csatornázási víz egyéb rendszer keresztül hogyan is működjön optimálisan. Tehát ők is felismerték ezt, és bár a kormányt azt illik szidni, én pont az ellenkezőjét teszem kormánytag, vagy volt kormánytagként, pont inkább azt mondanám, hogy a kormány felismerte azt, hogy a kormányzati előkészítő tevékenységnél azok az adatok, amik rendelkezésünkre állnak, megfelelő alkalmazásokkal kiválóan alkalmazhatók. Tehát a KSH minden olyan rendelkezik, meg ezeknek a különböző mintázataival, amiben egy kormányzati döntés meg tud előzni, és egyébként ki lehet számolni, mi fog történni ebből. Tehát, hogy ez a mondjuk azt, hogy mesterséges intelligencia alapú közigazgatás, város, terület, illetve kormány, ezek a projektek zajlanak, a munkacsoportokat hoztunk létre, és már eredmény is vannak. Van mivel folytatni. Én azt javaslom, hogy legyen ez egy talán sorozatbeszélgetés első etapja, következőben majd az ipari alkalmazhatóságról, illetve addig eltelő időszakban a fejleményekről beszélhetünk, meg aztán mindenféle avatáros és egyéb dolgokat is emlegettél itt. Azt javaslom, hogy ezt folytassuk most, mert a fogyaszthatóság határai nagyjából itt húzódnak, úgyhogy Palkovics Lászlónak köszönöm szépen a mai napon, hogy itt volt velünk. Azt gondolom, hogy nagyon sokat tett azért, hogy egy hétköznapi ember is megérthesse, hogy pontosan miről szól a mesterséges intelligencia dolog. Nem említettél, bár beszéltünk róla. Zalai vadászként a vadászati, vadgazdálkodási alkalmazási mesterséges intelligenciák, az lehet egy külön téma egyébként. Ez így van egyébként, hogy magunk között legyen mondom, mi erről most már hetek, sőt hónapok óta beszélgetünk, hiszen a magyar történelem hányatott sorsa valóban sok, hogy szokták mondani, törést okozott, akár adat formátumban, hiszen mondjuk egy 45 utáni 47-es kommunista hatalom átvételi értelemszerűen nem tisztelte az előtti korszakok adatfelvételi rendszerét. Viszont például az erdőgazdaságokat emlegetett, vagy éppen a vadászat, az egy olyan folyamatosságot jelent, amelynek a
big data formájában meglévő adatállománya, annak a feldolgozása és annak esetleg az alkalmazhatóságban, a napi gyakorlatban való alkalmazhatóságával kapcsolatban végtelen lehetőségek vetődnek fel, ahogy elnézzük a technológiai forradalmat. Az azért is jó, mert ugye a Trianon után azért a magyar vadállomány, most a határok azok ugye fizikai határokat is jelentenek, lényegesen átalakult, tehát egy nagy rendszernek a viselkedését tudjuk modellezni, miután ezek az adatok elérhetőek, hogy hogyan lett egyébként Magyarország, hát hogyha valaki Fekete Istvánt olvas, akkor azért ott 21 néhány környékén, ott Magyarországnak jellegi területe az apróvadas terület volt, ott volt 2000 vaddisznós, le kell vadászni, na most mennyi vaddisznó. Tehát, hogy nagyon sok mindent tudunk a múltbeli adatokból egyébként értelmezni, és azért tényleg jó a vadgazdálkodás, mert abban tényleg meg volt egy következetesség, szóval a vadásztással Magyarországon egy alapvetően koncepció, hát fegyver van kezükben, az nem lehet össze-vissza jönni, menni, meg lövöldözni, egy koncepciós fegyelmezett társaság, és egyébként ez igaz az ő menedzsmentjükre is, tehát az egy nagyon jó modell arra, hogy hogyan lehet megnézni azt, hogy hogy alakul át például a környezetünknek egy olyan darabja, ami meghatározó, és ebből aztán lehet meg később a klímaváltozásra, meg egy sor más dologra kijelentéseket tenni, és egyik hozzá ennek nem csak múltbeli, meg ugye elméleti alkalmazása van, hát néhány hónappal ezelőtt elég meg voltunk ijedve ugye a ragadószáj és körömfájás vírusától. Na ott például a vadállomány is tudja hordozni ezt a vírust. Tehát egyik tejintelepről a másikra átment egy vaddisznóval, vagy átment egy másfajta állata. Ott nagyon nem mindegy, hogy ezeket az ügyeket hogy kezeljük, és erre az AI nagyon alkalmas. Ígérem, hogy ezt még egy külön témaként is fel fogjuk dolgozni, mert hisz mindketten vadász emberek is vagyunk egyébként, amellett, hogy mással foglalkozunk a hétköznapjainkban. Palkovics László kormánybiztosnak köszönöm szépen, hogy ma itt volt velünk, önöknek pedig, hogy türelmesen végighallgatták, és remélem hozzájárultunk a megértéshez a mesterséges intelligenciát illetően. Kérem, kövessék tovább a Bold Truth About Hungary podcastot, további izgalmas kérdésekkel, témákkal jövünk, folytatjuk Palkovics Lászlóval is. Köszönöm szépen. Köszönöm, jó beszélgetést.